A demencia egy viszonylag tág fogalom, ami olyan állapotokra utal, amelyek ronthatják az érintettek emlékező és beszédképességét, illetve az információfeldolgozásukat. Vannak, akik nagyobb valószínűséggel kapnak Alzheimer-kort, míg mások más típusú demenciában lesznek érintettek. Sajnos egyre több ember életében megjelenik ez az állapot. A WHO statisztikái alapján világszerte jelenleg közel 55 millió ember esetében diagnosztizáltak valamilyen demenciát, és ez a szám nagyjából évente további 10 millió fővel emelkedik. Bár a demencia leggyakoribb oka az Alzheimer-kor megléte, azonban ez nem minden esetben van így. A tünetek kialakulásának hátterében több dolog is meghúzódhat, azonban vannak olyan kulcsterületek, ahol megjelenhetnek figyelmeztető jelek, amiket mindenképpen érdemes komolyan vennünk. Videónkban most a demencia 10 figyelmeztető jele kerül bemutatásra, azonban mielőtt rátérnénk a részletekre, kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra. Rövidtávú memóriaváltozások. A rövidtávú memóriazavarok a demencia klasszikus tünete lehet. Ezeknél az eseteknél az érintett személyek képesek lehetnek visszaemlékezni olyan eseményekre, amelyek akár évekkel ezelőtt történtek, de például arra nem, hogy az adott napon mit reggeliztek. Továbbá ez a rövidtávú memóriaváltozás olyan dolgokban is megjelenhet, hogy az érintett személyek elfelejtik, hogy bizonyos tárgyakat hova raktak, illetve hogy milyen feladataik vannak az adott napon. Nehezen találják a megfelelő szavakat. A demencia másik korai tünete lehet a gondolatok kommunikációjának nehézsége. Ilyen esetekben a demenciában érintett személy nehezen tud elmagyarázni akár egyszerű dolgokat is, valami nehezen találja a megfelelő szavakat gondolatai kifejezésére. Olyan esetek is előfordulhatnak, hogy magyarázat közben megállnak egy pillanatra, mert elfelejtik a mondani valójuk további részét. Az ilyen korai jelek alapján a demenciában érintett személlyel történő kommunikáció jóval lassabb és nehézkesebb lehet. Hangulatváltozások. A hangulatváltozások nem ritkák a demenciában érintett személyeknél. Ez sajnos nem könnyű felismerni, illetve gyakran nem is gondolnak arra a környezetükben élők, hogy akár ez a jelenség a demencia egyik tünete is lehet. Több kutatás is felhívta már a figyelmet arra a tényre, hogy a demencia korai szakaszában sok ember tapasztalhat akár depressziót is. Ezek a hangulatváltozások több formában megjelenhetnek. Egyesek sokkal aggódóbbnak tűnhetnek, mint korábban, míg mások könnyebben elveszítik türelmüket, ha megváltozik napi rutinjuk, vagy valamilyen ismeretlen helyzetbe kerülnek. Sőt, a hangulatváltozások akár személyiségváltozásokkal is együtt járhatnak. Például a korábban zárkózott személyiségűek hirtelen nyitottabbá válnak. Apátia. Az apátia vagy kedvtelenség a demencia korai jele lehet. Ilyen esetekben a demenciában szenvedő emberek elveszíthetik érdeklődésüket olyan tevékenységek iránt, amiket korábban szívesen csináltak. Előfordulhatnak olyan esetek is, hogy nem szeretnének kimozdulni otthonukból, vagy akár érzelmileg érdektelenné válnak környezetükkel szemben. Nehézkes feladatvégzések. A demencia másik korai jele lehet, hogy az érintettek nehezen tudnak elvégezni komplexebb napi teendőket. Például nehezükre esik a számlák nyomon követése, receptekből történő főzés, vagy olyan játékokkal játszani, amelyeknek sok szabálya van. Továbbá problémákat jelenthet új dolgok megtanulása, vagy tevékenységek beépítése napi rutinjukba. Zavartság. A demencia korai jelei között megjelenhet a zavartság is. Ez olyan formában nyilvánulhat meg, hogy az érintettek nehezen emlékeznek arcokra, nem tudják, hogy milyen nap vagy hónap van, esetleg magával a helyszínnel sincsenek tisztában, ahol éppen tartózkodnak. Továbbá ez a zavartság kiterjedhet olyan dolgokra is, mint hogy az érintett személy gyakran nem találja meg a lakás vagy kocsi kulcsát, nem tudja, mi következik a nap végén, vagy hogy kivel találkozott nemrég. Nehezen követik a történeteket. A különböző történetek követésének nehézsége a demencia egyik klasszikus tünete lehet. Az érintettek gyakran elfelejtik a történetben hallott szavakat, vagy nehezen tudják követni a különböző tévéműsorok eseményeit. Nehézkes tájékozódás. Az egyéni irányérzék és a térbeli tájékozódás romlása általában a demencia megjelenésével rosszabbodik. Előfordulhat, hogy az érintettek egyre nehezebben ismernek meg tereptárgyakat, amik korábban nem okoztak problémát számukra, vagy nehezebben jutnak el ismerős helyekre. Ez a fajta nehézkes tájékozódás megnyilvánulhat abban is, hogy lassabban tudják feldolgozni a különböző útbaigazításokat.
Tevékenységek ismétlése. Bizonyos napi tevékenységek ismétlése a demencia egyik legnyilvánvalóbb jele lehet. Az érintett személyek esetében viselkedésváltozások jelentkezhetnek, ami miatt hajlamosak lehetnek egy-egy rutin tevékenységet többször is elvégezni a nap folyamán, mint például a férfiak a borotválkozást, vagy a hölgyek a fürdést. Sőt, egyesek akár megszállottan kezdhetnek el gyűjteni bizonyos tárgyakat, pontosan ilyen okból kifolyólag. Romló ítélőképesség. A kognitív hanyatlás következménye a döntés meghozatal képességét is befolyásolhatja. A demencia korai jelei között megjelenhet ez a típusú kognitív hanyatlás, ami akár azt is eredményezheti, hogy az érintettek nem tudják felmérni a veszélyes helyzeteket megfelelően, például megpróbálnak átmenni egy forgalmas utcán anélkül, hogy szétnéznének előtte, vagy nyárias ruhában indulnak el rosszabb időben. Ez a fajta romló ítélőképesség akár a pénzügyi döntéseikben is megnyilvánulhat. Összefoglalva elmondhatjuk, hogy a demencia korai jelei nem minden esetben függnek össze az állapot megjelenésével. Azonban, ha ezekből a tünetekből többet is felfedezel egyszerre önmagadon vagy másokon a környezetedben, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy keresd fel házi orvosodat további kivizsgálások érdekében. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és ha úgy gondolod, hogy érdekes és hasznos volt, amit a demencia korai jeleivel kapcsolatban hallottál, akkor kérlek mindenképpen iratkozz fel csatornánkra, lájkold videónkat, és bátran oszd meg barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan ismételten találkozunk!